olimpiára készültem, hogy visszakanyarodjak a kezdetre. Erre az olimpiára készültem, és borzasztóan kellett a siker. Tehát a csapatnak is, amiben játszottam, iszonyúan vártuk, hogy valami jó eredmény legyen. Szerintem ez az ezüstérem, ez ott is van, elégedettek lehetünk vele, összességében egy nagyon jó teljesítmény. Ez a következő lépés, az EB, az már csak hab volt a tortán. Szóval ott meg már azért harcoltunk, küzdöttünk, hogy megmutassuk, hogy ez nem az a csapat, amelyik az olimpiára ment, ez az EB csapat, és hogy ez az EB aranyérmes, most már így utólag mondhatom, hogy ez az EB aranyérmes csapat. Tehát ez meg azért kellett, mert csomó olyan játékos volt, aki már elköszön, nem folytatja tovább, és ez az évet, ezt valahogy így akartuk teljesíteni, hogy meglegyen. Bejött. Most már 81 óta üzem ezt az ipart, és azért most már épp ideje, hogy egy kicsit benőtt a fejem lágya a pályán, nem csinálok bolondságokat idézőjelbe. Tehát kell egy bizonyos tehetség, kell egy bizonyos ráérettség, hogy előre tudjon lépni az ember, és a napi szürkeségből valamikor, valamilyen világversenyen olyat tudjon teljesíteni, amivel felfigyelnek az emberre. Ehhez biztos, hogy kell egy bizonyos tehetség, hogy így mondjam. Meg hát ez rizikó is. Ez minden sportágban úgy van, hogy nagyon nehéz több éven keresztül ugyanolyan szintet teljesíteni. Biztos, hogy hullámzó a teljesítménye egy-egy embernek, de végülis ezért csapatjáték, és ezért is választottam ezt a csapatjátékot, mert itt mindig a másik kihúzza a harmadikat a slamasztikából. Most ezekre a világversenyekre én voltam a soros. Lehet, hogy a következő világversenyen egy fiatalabb vagy nálam is idősebb, rutinosabb játékos lesz az, aki kiegyensúlyozza a csapatjáték zöggenőmentes. Most ebben jó belebonyolódtam ebbe a mondatba. Biztos, hogy úgy tud az ember előre lépni a csapat, és úgy tud előrelépni, hogy az embereknek a saját egyéniségét bele kell rakni a játékba. És biztos, hogy van benne valamennyire ego, ha néha egy-egy szituációban ezt azért alá kell rendelni a csapatnak. De azért biztos, hogy én valamennyire nem engem kéne megkérdezni, hanem a csapattársaimat. De szerintem mindenki azt mondaná, egoista. Tudni kell kezelni az embereket. Ő most jól belehúzott szerintem. Elkezdett egy olyan szériát, ami a nőknél hatásos volt. Elkezdett egy férfias kézilabdát játszani, ami még ismeretlen volt, és ez így jól összeállt. Biztos, hogy mind a két félnek, mind a két a csapatnak is, és az edzőnek is most változtatni kell valamit. Tehát valami új kártyát kell előhúzni a pakliból. Mind az edzés munkában, mind pedig a csapatjátékban. Azért van egy út, amit elkezdtünk, hát reméljük, hogy a többiek nem videóznak lelkesen, és nem fogják, hogy most ki hova megy, ki mit csinál, nem fognak rájönni a taktikánkra. Ezek után vagy fölülök a 99-es buszra, ami elhoz ide ebbe a csodálatos templomba, a Ferencváros stadionjába. Thank you.